tavasz első napsugarai a szabadba csábítanak, és a virtuális kirándulásunkat itt Nyugat-Magyarországon Keszthelyen kezdjük el. A Sétáló utca végén álló hatalmas kapun keresztül lépünk be a 42 hektáros kastélyparkba, benne a 18. és 19. század fordulóján épült Festetics kastéllyal. A park ma természetvédelmi terület, és maga az épület pedig Keszthely kiemelkedő jelentőségű műemléke. A kastély ma 101 helyiségből áll, és bár az épület középső szárnya már az 1700-as évek közepén felépült, az utolsó nagyobb módosítások egészen az 1800-as évek végéig várattak magukra. Akkor készült el a torony, a báltermek, a vendéglakosztályok, és az U-alakú kastély elnyerte mai formáját. Átsétálva az egykori kocsi áthajtón a park belsejébe jutunk, és szépen kirajzolódik körülöttünk az a bizonyos U-alak. Az épület tájulása miatt a naplemente vöröses fénye átvilágít az átjáró fölötti tükörtermen, a tornyon és több lépcsőházon is, ami igazán különleges látvány. Ilyenkor az épület túlsó oldalán hangulatos naplementében sétálhatunk, miközben a nyugati falak szinte ragyogva verik vissza a késő délutáni napsugarakat. A parkban sok különleges, több száz éves növényel találkozunk, melyek ilyenkor tavasszal rügybe borulnak. De az óriási örökzöldek árnyékában már most is megállhatunk pihenni a tó fölötti hídon, ahonnan szép kilátás nyílik a kert nagy részére, ami egy kisebb szegletében még tartogat meglepetéseket. Vannak a fekete hattyúk. A kastélytól nem messze a park egy elkerített részén madárparkot és egy öreg pálmaházat is találunk. A madárparkban több mint 60 kisebb-nagyobb madár él, a fekete hattyúk mellett pávák, ludak, récék és még számos más szárazföldi és vízifaj. Az itteni tavacska egyik fala pedig üvegből készült, betekintést engedve a benne úszkáló halak mindennapi életébe. Míg az egyik part felül egy hagyományos tavat látunk, ebből az irányból már egy görög színházszerű nézőtérről követhetjük figyelemmel a vízi valóságsót. A halak pedig egyesével vagy rajokban vonulva rendszeresen elhaladnak előttünk. Közelebb lépve a hatalmas akvárium falán keresztül épp hogy csak nem érinthetjük meg őket. A kicsit földbe süllyesztett üvegházakban azonban már biztos, hogy nem szívesen nyúlnánk semmihez. Tüskés kaktuszok és posgások sorakoznak két oldalt a sivatagi terepasztalokon. Az ilyen érdekes, hosszúkás épületekből egyébként 3 is áll egymás mellett, és bennük látszólag még ma is aktív növénytermesztés zajlik. Ám ezúttal sajnos csak ebbe az egybe kaptunk szabad bejárást. De cserében még a hatalmas pálmaházban is körbenézhetünk kicsit, ahol természetesen pálmák, kakaó és kávéfák és más egzotikus növények is várnak. A különleges orchideák mellett itt találjuk Európa legnagyobb hibiszkusz gyűjteményét is. A galériás középső teremben az emeletről közelebbről is szemügyre vehetjük a gigantikusra nőtt szobanövények terméseit, és végignézhetünk a házi dzsungel ösvényein a lombkronaszint magasságából. Végül pedig igazi őserdei ragadozókkal is találkozunk. Macska! Annyira csimogassanak. Most meg annyira csimogassanak. Ám ez még csak a kezdet, és a kastélyt elhagyva Keszthely környékéről elindulva hamarosan sok különleges helyet felfedezünk még. Köztük lesz egy Európa közepén kicsit rendhagyónak mondható buddhista sztupa, miközben a vidéket járva sok új barátra teszünk szert még útközben. Hogy ne maradj le semmiről, iratkozz fel a csatornámra és tarts velünk akkor is!